Kellemes szép napot kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos hétindító tartalma, a City Skylines 2, aki reggel nézi az adást, annak jó reggelt, aki pedig este nézi ezt a tartalmat, annak pedig jó estét. Most is, ahogyan minden hétfőn tovább fogjuk építeni együtt az európai stílusú Flora városát, ezzel összefüggésben pedig arra kérnélek, hogyha neked tetszenek ezek a videók, akkor egy feliratkozással támogasd a munkámat. Köszönöm szépen, és akkor lássuk is a mai feladatunkat. A mai alkalommal a 15. szinten vagyunk, és minden részben egy-egy félszinttel feljebb tornásszuk magunkat ezen a képzeletbeli ranglétrán, úgyhogy most a 64 000 tapasztalati pontnak a felét kell összegyűjtenünk, vagyis 32 000 tapasztalati pontot. Ez is egy jó 2,5 órás munka lesz majd. Vágjunk is bele! A mai részben pedig arra gondoltam, hogy alakítsunk ki egy nagyobb méretű oktatási centrumot, ahogyan a résznek a címe is mutatja, ahol a tudás születik. Szeretnék egy méltó helyet a különböző egyetemeknek és főiskoláknak, egy olyan helyet, ahol a különböző oktatási intézményeket egyszerre tudják majd elérni Flora lakosai. És kezdjünk, mint ahogyan mindig is szoktuk, a szinteknél a development pointok elköltésével. Most én itt nem fogok minden development pointot elkölteni, hanem csak a turista attrakciókat fogom kioldani, mert mielőtt még az oktatási centrumot kialakítjuk, ide ígértem egy bronzszobrot, ugye ez a szabadságszobor és a Rodeni gondolkodónak a keveréke. Tehát akkor itt kell a különböző munkálatokat elvégezni, és ez csak úgy fog menni, hogyha megfelelően megnagyobbítom a félszigetet. Az lenne a terv, hogy ezen a félszigeten úgy nagyjából csak a turista látványosság legyen, illetve egy parkoló, és mindez nagyjából szimmetrikusan is jelenjen meg, ez a nehezebbik feladat, de majd ezt is meg fogjuk oldani. Én még mindig az Extended Road Upgrade-et fogom használni, amikor majd megcsinálom a szegélyeket, annak ellenére, hogy a Paradox műhelyben, majdnem Steam műhelyt mondtam, de ez már régóta Paradox műhely, mert ugye a City Skylines 2-ben a Paradox, ez ki tudja, hogy miért magához vonta ezt a funkciót. Szóval a Paradox műhelyben már depreciated, vagyis elavult módnak tekintik ezt a az Extended Road Upgrade-et, de én nem akarok Energy módot, azt ajánlják helyette, hogyha neked kényelmesebb az Energy mód, akkor töltsd le. Én megpróbáltam ennek a résznek a közepén letölteni, hát számomra az egész egy nagy bullshit volt, úgyhogy hagyjuk is, maradok az Extended Road Upgrade-nél, de hogyha neked galibát okozna a játékban, vagy problémát okozna a játékban, akkor nyugodtan válaszd azt, amit ajánlottak, helyette az Energy módot. Nekem tényleg csak arra kell az Extended Road Upgrade, hogy normálisan meg tudjam rajzolni ezeket a szegélyeket, mert nem akarok azzal önmagában fél órát, illetve 1 órát eltölteni, hogy itt a szegélyeket húzogatom. Én ezeket a kényelmi modokat részesítem előnyben, ami kicsit könnyebbé teszi a játékot, és mindig reménykedek abba, hogy majd egy újabb frissítés nyomán egyre több mindent építenek bele a játékba, és akkor nem is kell már ezt majd használni, illetve akkor ki lehet lőni a repertoárból. Jelen pillanatban egyébként 10 darab mod van feltelepítve, nekem már ez is 10-zel több, mint amit szeretnék, de ezek olyan kényelmi funkciók, illetve dekorálási funkciókat szolgálnak, amik szerintem elengedhetetlenek.
amennyiben majd végre egyszer megjelenik az a PEC, amit már tavaly novemberben ígértek, ami 2500 épületet fog jelenteni, szerintem már rég el is felejtették, hogy ezt megígérték, de az internet meg én sem felejtek, szóval ez a 8 építészeti stílust kínáló mod, amit még most nem tudok, hogy egyetlen mod lesz-e, vagy majd külön-külön lehet elérni, köztük a kelet-európai épületekkel, akkor majd mindenképpen ezt telepíteni fogom, és mindenképpen föl fogom használni azokat az épületeket, és végre egyszer a játék történetében építeni fogok egy igazi ázsiai stílusú várost. Már a nevét is eldöntöttem, úgyhogy ha sikerül ezt addigra tető alá hozniuk, akkor mindenképpen a következő egy épületmodokkal, vagyis összetmodokkal rendelkező város lesz Flora után, ami már ázsiai stílust fog kínálni, reményeim szerint. Tehát ezt majd még meglátjuk, hogy hogyan haladnak a fejlesztők. Én egyébként most mondtam, valamikor október végére számítok arra, hogy már híreket fogunk kapni majd a City Skylines 2-ről. Minden nap egyébként délután 3 órakor jön valamilyen új hírek, de hát ezek nyilván inkább csak tutorialok, vagy inkább azt ajánlgatják, hogy mit töltsünk le a Steam Workshopból, szóval igazából majdhogy nem azt mondom, hogy useless információk. Egyébként a Paradox maga is érzi, hogy sok mindent elrontott, nem csak a City Skylines 2, hanem egyéb vonatkozásban, és most azt ígérik, hogy a jövőben jobban be fogják vonni a fejlesztőket, illetve a játékosokat is, a játéknak az alakulásába, valamint hamarabb igyekeznek egy játékról tesztverziót is mutatni. Ez egy nemrégiben kijött Paradoxos interjúból derült ki, ahol a Paradoxnak a vezetőjével készítettek interjút. Ahogyan erre szoktam mondani, a puding próbálja az evés, meglátjuk, reméljük, hogy úgy is lesz. Közben már fölépült nekünk itt ez a nagyméretű bronzszobor, és jöhet akkor a parkolónak a megépítése. Többféle alternatíva között gondolkodtam, aztán arra jutottam végül is, hogy ide ez a kisméretű parkoló az bőven elég lesz, és ezen kívül én semmi más nem is szeretnék erre a szigetre, hagyjuk meg ezt a maga érintetlenségében. Annyit fogok csinálni, hogy körbe megépítem szegélyesen az egészet az Extended Road Upgrade segítségével, illetve az Energy Mode segítségével. Én mondjuk az Energy Mode-ban nem találtam, hogy hol van ez a funkció, de biztos nem kerestem eléggé, meg szeretek ragaszkodni a jól megszokott modjaimhoz. Simán használtam még 2023-ban is a CS1-ben olyan modokat, amik már elvileg 2016-ban lejártak. Nyilván azért nem okozott problémát, mert nem volt olyan mod, amivel összeakadhatott volna, de azért amikor az van, hogy depreciated, az adott mod az nem ajánlott letölteni, akkor meg pláne nem, hogyha az van odaírva, hogy nem biztonságos az adott modnak a használata, mert akkor azért okozhat csúnyaságokat. Bár talán ma már ezek a modok nem annyira durvák, nekem volt még anno a SimCity 4-ben egy városom, North Canyonnak, illetve Painting Canyonnak nevezték, ez a két város volt jelesül, de a Painting Canyonban, a Festői Kanyonban voltak a nagyobb problémák. Egy olyan modnak sikerült bekerülnie a játékba, amely mesterségesen, vagy véletlenül, vagy szándékosan, de mindig visszavette a költségvetését az egészségügynek is, illetve az oktatásnak is. Tehát ilyen útvar dolgot csinált ez a mod, valami bekerülhetett, ami nem tetszett a játéknak, és onnantól kezdve nem tudtam megoldani, állandóan át kellett állítgatni, újra fölhúztam, egy idő után újra magától visszamászott, úgyhogy ez valószínűleg valamilyen korabeli vírus lehetett, pedig akkor még ez volt 2006-7,
hol volt ilyesmi, hogy Steam Workshop, a simtropolis.com oldaláról töltöttem le mind ezeket, és a simtropolis.com oldala az utána hosszú évekig működött még, mint a különböző közlekedési játékok modjainak tárháza, nem csak a SimCity 4, hanem Transport Tycoon modokat is lehetett találni, illetve későbbiekben a Citizen Motion 1, illetve a City Skylines 1 modjait is, mert hogy a Citizen Motion 2-t azt nem igazán engedték modolni, úgyhogy ott csak az 1-nek voltak modjai. Sajnos, ha jól láttam, most ahogyan ránéztem az oldalra, egy pár hónapja már szünetel, reméljük, hogy újra majd életre tudják kelteni a simtropolis.com-ot. Miután pedig kapott ide a félszigetre is egy megállót, a villamos következzék a part rendezése, illetve a szegélyezés elvégzése. Így néz ki akkor most a mi félszigetünk. A kialakításánál mindenképpen törekedtem a letisztultságra, vagyis csak kevés park legyen, érvényesüljön a bronzszobor, illetve legyen ott egy parkoló is. Aztán a későbbiekben, hogyha nagyon nem használják azt a parkolót, akkor még ezt bátran ki lehet cserélni valami értelmesebb parkra, viszont azt mindenképpen akartam, hogy legyen hely, ahol tudnak parkolni, de ez ne rombolja szét a látványt. És ez fogja várni mindazokat, akik Cardea felé villamossal mennek. És már itt is vagyunk a következő nagy feladatnál, ami nem kevesebbet jelentene, mint hogy ebből az egész kissé rendezetlen területből egy komplex, masszív oktatási centrumot alakítsunk ki. Nekem az lenne az elképzelésem, hogy ezt úgy fogjuk megtenni, hogy lesznek körbe a különböző főiskolák, egyetemek, középiskolák, és az egész központjában egy nagy parkot fogok kialakítani. Ehhez nagyon sok mindent el kell költöztetni. Igyekeztem azért erről úgy gondolkodni, hogy nyilván ennek jelentős költségvetése is lesz, mert mindent át kell helyezni. Nem feltétlenül akarnám a Move It módot használni, csak abban az esetben fogom a Move It módot bevetni, hogyha már más megoldás nem lesz, de egyébként, hogyha lehetséges, akkor meg akarom mutatni ezt valós költségvetéssel, hogy mennyibe fáj ennek a
területnek az átalakítása. Ennek előfutáraként 2 újabb területet kisajátítok, és jöhet a tereprendezés. Ugye ez nagyon fontos, hogy sík terepre építkezzünk, vagyis legalább ahol az oktatási centrum fog feküdni, az szintben azonos magasságon legyen. Úgyhogy akkor most veszem a tereprendező eszközt, és jó nagyra állítom be a rádiuszát. Most még azzal ne foglalkozzunk, hogy egyelőre ilyen árkok meg völgyek alakulnak ki, majd ezeket mind szépen elrendezem. De ennél a pontnál még nekem is kérdéses volt, hogy hogyan legyen a koncepció. Az biztos, hogy az a posta elszámoló központ ott nagyon belerondít a képbe, úgyhogy azt majd mindenképpen arrébb kell helyezni. Most itt egy ilyen nagyobb domboldalt sikerült kialakítani, és ide fognak majd jönni a különböző oktatási intézmények. Az egyetemnek az mozdítása lenne a legköltségesebb, tehát könnyen lehet, hogy maga az egyetem így a helyén fog maradni, és ahhoz viszonyítva építem föl majd a többi oktatási intézményt, illetve helyezgetem át. A posta elszámoló központ viszont egészen biztos, hogy költözni fog, úgyhogy egy nagy lendülettel, de nem csak a toldalék épületet, hanem úgy, ahogy van az egészet, átteszem ide, Cardea Orbis mellé. Nagyon érdekes egyébként, még mielőtt az első rész, a Cardeás rész kikerült, azelőtt Marci barátom kérdezte, hogy hát nagyon kíváncsi lesz, hogy mi lesz a túlparton, hogy vajon egy halászfalu, vagy egy Újpozsony stílusú lakótelep, és hát mondom az utóbbi, de mondom, hogy ismerhet ennyire, hogy hát persze, hogyha rólam van szó, akkor ilyet fogok fölépíteni, nem halászfalut, semmiképpen sem, vagy lesz olyan városunk is, de én egyébként szeretem a lakótelepeket, még a lakótelepen járkálni is szeretek, hogyha külföldön vagyok, kifejezetten, ez a külvárosi gyerek vagyok, úgyhogy így Cardea egyébként tényleg hasonlít Újpozsonyra, Petrálka nevezetű városrészre, ami Pozsonytól délre található, pontosabban Pozsonynak a déli része. Pozsonyban ugye a sajátossága a városnak, hogy északon találhatóak a különböző, a Duna északi partján a különböző nagyobb létesítmények, ott található igazából a belváros, a Dunától délre pedig egy hatalmas nagy lakótelep. Egyébként ez Varsóban is így van, a déli részen hihetetlen nagy lakótelep tömeget láthatunk, de ott nincsen ilyen választék a lakótelep és a belváros között, ott is van folyó, de nem képez ilyen választó vonalat, mint Pozsonyban, illetve mint akár Florában. Hozzáteszem, hogy Flora déli részén természetesen nem csak lakótelep lesz, de a Cardea az valóban inkább a lakótelepről fog szólni. Itt közben pedig megy a szenvedés ezerre, hogy is alakítsam ki ezt a részt. Még egyelőre a forma nem adta ki magát, de amint lerombolom az utat, akkor ez már jobb lesz. Az lenne a cél, hogy egy ilyen téglalap alakzatot kialakítani, és akkor ennek a belsejében lehet majd a park, illetve már azon is gondolkodok, hogy valószínűleg majd oda kerülhet egy újabb világcsoda, a botanikus kert is. Egyelőre most még csak áthelyezgetem a különböző toldalék épületeket, és akkor már látszik ennek a téglalapnak a fele, és most húzom meg a másik részét. Igazából én ezt elkezdtem kisebb utakkal, de aztán rájöttem, hogy a road hierarchy, vagyis az út hierarchia jegyében ezt jobb lesz, hogyha úgy csinálom, hogy nagyobb utakat használok, sőt az egyetemnél még jöhet majd a 2x2 sávos út is, és akkor utána lehet majd a többit is kialakítani.
ez mindig egy izgalmas dolog, amikor az ember egy új városrészt tervez, ráadásul talán ezek a tematikus városrészek kicsit jobban háttérbe szorulnak, amikor az ember várost épít, pedig hát hogyha valamitől, akkor ettől lesz igazán egyedi és különleges a város. Ezt valószínűleg a City Skylines 1 készítői is érzékelték még annak idején, amikor Park Life, illetve Campus kiegészítőket adtak ki, tehát arra akarták ösztönözni a játékosokat, hogy igenis építsenek ilyen tematikus városrészeket, amik arról szólnak, hogy például egyetem, oktatási, kutatási centrum, vagy akár vidámpark, majd a későbbiekben. Én is kíváncsi leszek, hogy majd amikor a City Skylines 2 kiegészítők megjönnek, már most a további kiegészítőkről beszélek, tehát ami a Bridges and Ports után jön, azok majd milyen stílusúak lesznek, hogy mennyire akarják ezt az egészet tematikus irányba elvinni, mint például Park Life Campus Industries, vagy mennyire akarnak úgynevezett vegyes kiegészítőket, mint például a Sunset Harbor, ahol a trollibusztól kezdve a szárazföldi vízpumpáig mindent is kaptunk. Egyébként a City Skylines 1-es kiegészítők közül a mai napig, ha jól tudom, a legsikeresebb a Mass Transit, nem is véletlen, hiszen aki City Skylines játszik, az valószínűleg a közlekedést is szereti, illetve elképzelhető, hogy már játszott a Cities in Motion 1-jel, illetve 2-vel is. Most már egészen jól kezdesz kialakulni, még van egy enyhe szintbeli különbség, de azt majd ki fogjuk stafírozni. Ez már nem akkora probléma. Ideiglenesen áthelyeztem az egyetemi parkot, és akkor itt lesz majd a téglalapnak a másik fele, vagy másik része. Itt próbáltam, hogy mindenképpen szigorúan 90 fokkal kapcsolódjunk, és akkor a téglalap körül tervezem a különböző oktatási létesítményeket, intézményeket, belül pedig egy hatalmas nagy parkot mindenfajta sportlétesítménnyel, illetve botanikus kerttel, ahogyan a Sport Shadow-ban is jellemző volt, leginkább az általános iskolából van hiány, úgyhogy föl is húztam ide, valamilyen meggondolásból csak egy kicsi általános iskolát, majd ezt a későbbiekben valószínűleg cserélni fogjuk. Már amikor megépítettem, rájöttem, hogy ez valószínűleg kicsi lesz, de ez a mai rész arról szól, hogy hosszas meggondolás, újratervezés és részben a véletlen nyomán alakulnak ki ezek a dolgok. Itt a középiskolát azt majd el fogom törölni, mert egy nagyobb kapacitásút szeretnék. Igazából globálisan, vagyis város szinten nincsen azzal a probléma, hogy férőhely hiányunk lenne, itt inkább lokálisan, vagyis helyi szinten mutatkozik az meg, hogy nem elegendő a középiskolának a kapacitása. Itt jöhet az útnak a megrajzolása, illetve akkor most már teljesen egyenlőre fogom fölhozni a terepet. Itt az úttal nem tudjuk megcsinálni azt, hogy az is fölemelkedik, tehát az maradni fog ilyen csúnyán, úgyhogy ezt is itt át kell rendezni mindenképpen, és akkor ide jöhet már az új út. Itt arra gondoltam, hogy végülis miért ne folytatódhatna ez egy hídban.
És utána jött az ötlet, ami alapvetően meg fogja határozni a mai tartalomnak a további alakulását, hogy miért ne lehetne az, hogy akkor nem egy sima híddal, hanem egy ívhíddal küldöm föl ezt az egészet. Itt még a sima híddal próbálkozok, de utána jövök rá, hogy lehet ívhíddal is ezt csinálni, csak nem úgy, hogy utólag próbálom meg átépíteni, hanem egyből az ívhidat kell megépíteni, és hát ez sem megy olyan nagyon könnyen, mert ugye ott vannak a különböző utak, amik ezt nem fogják feltétlenül engedni, de hogy egy picit ügyeskedünk vele, akkor pont ki lehet alakítani egy ilyen ívhidat, egy ilyen jó hosszú ívvel, és akkor most viszont, hogy ez ne nézzen ki ilyen hülyén, ki fogom mélyíteni itt a terepet, hogy mutasson is valamit ez az ívhíd, vagyis, hogy a pillérei is látszódjanak. Ezt mindjárt meg is fogom tenni, de előtte át fogom itt még rendezni újra a főiskolát, így azután már elkezdtek elszállni a költségek, de a bevételünk szépen jön, csak lassan már többe fogunk kerülni, mint a Párizsi olimpia. Tehát, mint tudjuk, minden olimpiának elszáll a költségvetése, ezért nem ajánlatos kicsi országoknak olimpiát rendezni, ez nem célzás volt, csak egy jó tanács. És akkor itt jöhet az út, viszont nem lenne túl realisztikus, hogyha pontosan itt a felüljáró, illetve a híd előtt érne véget. Úgyhogy akkor így fogom ezt bekötni, kicsit távolabb a felüljárótól, és jöhet a zebráknak a lenyesegetése is, hogy ne égtelenkedjen itt nekem. Rendben, álljunk neki akkor a viadukt megcsinálásának. Nem mondom, hogy én ebben olyan nagyon ügyes vagyok, mert sokszor elrontom, mondjuk itt aztán el is ronthatom, mert ezzel semmi probléma nincsen, itt még nincsen semmilyen fajta lakóház, út, amit befolyásolna. A tereprendezés az amúgy sem befolyásolja a lakóházakat. Annó a SimCity-ben ez egy nagyon idegesítő funkció volt, hogyha rendeztük a terepet, és az éppen lakóházat érintett, akkor azt is lerombolta. Itt van nekünk akkor egy ilyen ívhidunk, ezt itt ki is mélyítem tovább, azt a villamost majd megcsináljuk normálisan, azzal még nem foglalkozzunk. Ugye az is a helyén maradt, az se rombolta le a játék, és akkor ide fogok egyrésztről egy ilyen szegélyes megoldással élni majd, másrésztről arra gondoltam, hogy egy ilyen kis teraszt lehet itt csinálni az alagútnak, mert hogy ide viszont egy közúti alagutat szeretnék, ami majd át fog menni egészen a Juno Parknál található alagúthoz.
sikerült végre kialakítani a szegélyezést, hát ez nem kis meló volt, és akkor itt viszont már folytatódhat az alagútból kijövő út, és ez majd át is fog menni a túlpartra, a déli partra. Ehhez megint némi tereprendezés, és akkor innét már ki tud jönni a felszínre, mehet tovább, majd természetesen itt is lesz egy lekanyarodási lehetőség az egyetemváros felé, és akkor itt jöhet már a híd. Természetesen ne sima Gerenda híd, hanem akkor próbáljuk ki ezt az ívhidat. Aztán szerintem majd úgyis többfajta hidat fogunk kapni a játékba, lásd Bridges and Ports kiegészítő. Legalábbis vicces lenne, hogyha ez lenne a neve, hogy Bridges and Ports, és aztán pont hidakat nem kapnánk elegendő számban. Itt most ez egy szintén nehezebb dolog, hogy hogyan vezessen föl a hegyoldalba az utat, de végül azért engedte magát. Egy komoly szintkülönbség található, és majd ezzel a szintkülönbséggel a villamosnak is meg kell küzdenie. De most még először nézzük, hogy be tudjuk-e itt kötni az utat. Ez megvolt, jöhet két irányból is, egyelőre még úgysem fog jelentősebb forgalmat lebonyolítani, majd a későbbiekben erről gondoskodunk. Következzék ennek a középiskolának az áthelyezése, de már az elején rájöttem, hogy nekem ez így nem tetszik, hanem inkább építek akkor új középiskolát. Ezt a City High School-t, ami az egyik nyári patch-el került be a játékba, még úgyse építettem meg soha. Ez a jó kis vöröstéglás épület szerintem szépen illeszkedik ide, és a későbbiekben majd még 2 toldalék épülettel föl lehet szerelni. És gyakorlatilag már teljesen sima a terep, még itt kell ezt elvégezni, és nem baj az, hogy a college egy kicsikét följebb található, most már az utak is nagyjából egyenesek, és akkor jöhet a belső rész úthálózatának a kialakítása. Itt különböző sportparkokat, illetve egy botanikus kertet szeretnék, és ez mindig egy izgalmas kérdés, hogy akkor végül is most hogyan is töltsünk ki ilyen nagyobb részt. Megint azt tudom mondani, hogy vannak ezek a vezető vonalak, amelyek jelesül az utak, és akkor itt kell ügyeskedni. Rögtön azzal a lendülettel át is teszem az általános iskolát, illetve az egyetemi parkot, és itt akkor most egy masszív fairtás fog következni. Semmiképpen se a bulldozerrel álljatok neki, mint azt én tettem elsőként, mert akkor a hajatok is kihullik, mire az összes fát ki tudjátok írtani. Mondjuk ez a veszély engem már nem fenyeget, így a 40 fölött, hogy megkopaszodom, viszont azt tudjátok megtenni, hogy azzal az eszközzel, amivel fákat lehet telepíteni, ez fordítva is működik ám, abban az esetben, hogyha a jobb egérgombbal kattintotok, kiválasztjátok a megfelelő fát, és fölveszitek az eszközt szépen 100%-ra, hogy 100%-osan írtsa ki a fákat. Sajnos még így is úgy láttam, hogy ez csak egy fa típus esetén lehet eljátszani, tehát egyenként kell a különböző fa típusokat beállítani, de mindenképpen hatékonyabb, mint hogyha a bulldozerrel megyünk neki. Végre sikerült ezt letakarítani, úgyhogy akkor most már jöhet ide egy
városi általános iskola, amely már nagyobb kapacitást fog majd biztosítani a tanulók számára. Illetve ritkán szoktam lerakni, főként azért nem, mert hogy nagy helyet igényel ezt a Large Plazát, viszont ide úgy éreztem, hogy most bepasszintható, beilleszthető, és akkor ez már meg is határozza a vezetővonalakat, további 2 utat tudok behúzni, és innentől kezdve akkor már ki lehet alakítani a parkon belüli úthálózatot is. Most valami miatt nem a sétáló utcákat részesítettem előnyben, hanem a kis utakat, de természetesen sétáló utcákkal is meg lehet mindezt valósítani. Itt történt egy pici ugrás a felvételben, nagyjából fél perces, de az is elég volt, hogy átrendezzem a terepet, illetve lerakjam a botanikus parkot. Minden esetre mindjárt meg fogom mutatni teljes pompájában is, hogy hogyan sikerült ezt az egészet átrendezni. Ide még csak fákat, illetve sétáló utcákat tervezek. Közben, amit itt láttok, az az energy mód, mert ideiglenesen fölraktam, hogy hát ha lehet ezzel valamit kezdeni. Számomra nem volt egy nagy élmény, de ettől függetlenül biztos, hogy nagyon jó használható mód, csak ugye én már mondtam azt, hogy nem szeretnék modokat használni, vagy legalábbis csak annyit, amennyi szükséges feltétlenül a játékban. Egyébként a szavazáson, amit indítottam a csatornán, és amit a közösségi fülön tudtok elérni, ott is a többség, 63% jelen pillanatban azt mondta, hogy egyáltalán nem használ modokat a városépítés során, a maradék 38 pedig a közepesen modolt városra szavazott, vagyis a 25 és 50 közötti modokat fogja használni. Itt kialakítjuk a botanikus kertnek a környezetét, itt már sorba szeretném lerakni a fákat annak érdekében, hogy minél szabályosabb képet mutasson, és rögtön mehet ez teljes életnagyságban. Ezek az égerfák nekem nagyon tetszenek, jól néznek ki akkor is, amikor nyár van, és ősszel is színpompásak. Még jöhet egy futballpálya is, mindjárt meglátjuk, hogy melyik fog ide beférni. De valószínűleg az európai stílusú. A büdzsébe még bele fog férni, hogy ezt lerakjam. Próbáltam ezt is nagyjából középre helyezni, amennyire lehetett. És itt majd a Move It móddal lehet már az apróbb mozgatást elvégezni. A Line Tool segítségével itt is jöhet középre a fa, és másik oldalon is ezt meg lehet tenni. Itt tényleg arra megyek rá, hogy szimmetrikusan nézzen ki az egész. Hiszen ez nem csak egy oktatási centrum lesz, hanem feltehetően a turisták is jelentősebb számban fognak itt megjelenni, illetve Florának mindazon polgárai, akik szeretnének egy kicsit szórakozni, kikapcsolódni, illetve sportolni. A Move It móddal egy picikét arrébb rakom ezt az európai stílusú futballpályát, és így már akkor az út is el fog férni. Jól látom, egyébként nagyjából hasonló szélességű a sportpálya, mint a botanikus kert. Na jó, a botanikus kert kicsit talán szélesebb, de így azért már ilyen szép egységesnek néz ki, és akkor ide még jöhetnek majd további parkok, illetve ezeknek a dekorálásáról is szeretnék gondoskodni. Csak a méretéből adódóan is, az ez a nemzeti park jellegű zöld felület, Campfire Site,
tűzgyújtásra alkalmas, de hát van az embernek egy kis parklife érzése azon belül is, pedig a Nemzeti Park, ami eszünkbe juthat. Egyébként ez egy érdekes dolog, annak idején, amikor kijött a Parklife, akkor a City Skylines oldalán megszavaztatták, hogy melyik típusú park tetszik legjobban a felhasználóknak. Ugye volt a sima park, az állatkert, a vidámpark, és a Nemzeti Park, és a Nemzeti Park az, ami nyert végül, valószínűleg azért is, mert eddig a városépítők története során ez, hogy nemzeti parkot lehetett építeni, ez kevésbé fordult elő. Magam is építettem minden egyes városban, amit már a Parklife kiegészítő után hoztam létre, nemzeti parkot, mert szerintem nagyon jól tud kinézni. Na, itt egy érdekes dolog, ez a típusú bokor, ez nem tehető le simán propline túllal, tehát itt nem fogja szeretni, hogyha legkisebbre levesszük a szélességét, de a többi az már igen. Ugye addig kell nyomkodni ezt a gombot, ameddig engedi, tehát például ez a típusú bokor, ez 1,3-as minimális távolságot enged meg, ez már kisebb, mint ami a fence móddal lenne, és nem is biztos, hogy a környezetvédők örülnének neki. Ennek ellenére ez a fajta sövényes megoldás nekem nagyon tetszik, de van olyan bokor is, ami például 0,9, van ami 2,3, stb. Minimális távolságot enged meg. És ez is egyfajta szegélyként tud funkcionálni, kicsit föl tudja dobni a környéket. Viszont az egyik típusú bokornál, majd ezt egy következő részben megnézzük, hogy pontosan melyiknél nem működik ez a megoldás, de szerencsére csak az egyik az, ahol ezt nem tudod megcsinálni. A többinél, mindegyiknél, mint ahogyan látható is, ez nagyjából akadálytalanul működik. Na, ott még azt a kicsit ki kell igazítani, és akkor most már ez is rendben van. Egy pici csücsök hiba van, de hát nem látja senki se, remélhetőleg. Mindig mondtam, nem tökéleteset kell alkotni, hanem csak elég jót. Az pedig, hogy kinek mi az elég jó, azt mindenki maga határozza meg, hiszen ő építi a városát. Ezek után pedig következzen még néhány újabb parknak a lerakása. Nekem most nagyon megtetszettek ezek a lácsplázák, úgyhogy ebből 2 is lerakok ide, és mindjárt ki is fogom dekorálni őket különböző propok segítségével. Most akkor végre kialakult már ez a középső park is, és tovább folytatom ezeknek a vezetőszáraknak a meghúzását. Ezt az általános iskolát már nem kell, illetve nem is lehet kibővíteni, de a későbbiekben oda mögé majd még
kerülhet valami. Itt a szimmetria érdekében én még egy egyetemi könyvtárat fölhúzok. És akkor gyakorlatilag, hölgyeim és uraim, jelen pillanatban így néz ki a mi kis oktatási centrumunk. Természetesen azonban mindez nem lenne teljes, megfelelő közlekedés nélkül. De még mielőtt megtenném ezt, néhány apróbb munka következik, még itt az oktatási centrumban. Az első, hogy végre megcsinálom ezeket a szegélyeket, most, hogy már visszatöltöttem az Extended Road Upgrade-et, az Energy modot pedig leírtottam, amíg az Extended Road Upgrade működik, addig nekem már ez lesz, ez biztos, és a másik dolog pedig, hogy itt még egy-két apró parkot lerakok, most tetszik nekem ez a dupla teniszpálya, csak Move It móddal egy kicsit be kell igazítani, hogy ezt normálisan meg lehessen építeni. Még így sem akarja az igazságot, úgyhogy áthelyez a másik oldalra, és akkor utána megint a Move It módot lehet használni. És még egy-két ilyen szépészeti beavatkozás, fásítás, bokrosítás, és akkor így már még egy fokkal jobban néz ki ez a park, mivel rengeteg ilyen létesítmény található, ezért mindenképpen akarok ide egy karbantartó egységet is, legyen ez csak jó közel, ki tudnak menni majd a macilaci autóval, és ide a másik oldalra már csak parkolókat terveznék, abból viszont rögtön kettőt is, mert majd itt már lakóházak is lesznek, úgyhogy el fog kérni ide 2 darab közepes parkoló is. Hogyha ilyen közel húzom meg egymáshoz a 2 gyalogutat, akkor rögtön az ajzatot is magától megcsinálja. És akkor most beleültetem a betonba a fákat. Így néz ki akkor most a kész oktatási centrum parkokkal, illetve botanikus kerttel, viszont ennek a közlekedését is meg kéne oldani. Erre többféle lehetőség lenne, de én most a villamos mellett döntöttem. Itt amúgy is eléggé susnyás volt ez a rész, úgyhogy mellette abszolút el fog férni a villamos, itt bekanyarodik, megy tovább, és akkor itt fog tudni majd lejönni a viadukt mellett, és fokozatos ereszkedéssel bekapcsolódik a 3-as villamos vonalába. Amihez persze majd kell még egy kis tereprendezés, mert hát ez nem úgy működik, mint ahogy az ember elképzeli. Mondjuk ebben a játékban semmi sem. De akkor idáig föl tudjuk emelni ezt a részt. Jöhet a sétáló utcának a meghosszabbítása, hogy fog folytatódni, majd azt a későbbiekben kigondolom. És akkor így fog a villamos majd ide kapcsolódni. Itt még ez a kitérés, amit tesz, ez nekem nem tetszik, úgyhogy akkor ezt most még itt átépítem. Hát ez olyan dolog, mint a rántott hús az étteremben, hogy szívesen esszük, de nem szeretjük nézni, ahogyan készül. Viszont ez így néz ki, hogy többször kell ezt átépíteni. Jó lenne, hogyha majd későbbiekben lennének ilyen jó látványos viaduktok villamosoknak is. Egyelőre még ugye most csak ezt úgy lehet megoldani, hogyha az úttal együtt építed. Itt látom, hogy ez sikerült retekrondára
megcsinálni, úgyhogy akkor még egy átépítés, és az igazából nem probléma, hogyha kicsit följebb fog menni, mint a viadukt, mert az nem csúnya, az a csúnya, hogyha ilyen hajtűkanyarokat tesz, meg úgy néz ki, mint a hullámvasút. Következő kritikus pontja a 3-as villamos meghosszabbításának ez a rész. Itt jutott az eszembe, hogy tulajdonképpen ez lehetne egy 2x2 sávos út is, és akkor a villamos a forgalmat nem akadályozva tud majd itt elhaladni. Hát az ötlet az nagyon jó, a megvalósítás viszont nehezebb történet. Ehhez át kellett helyezni az egyetemet, az egész egyetemet. Ez még Move It móddal megy, az még hagyján. És akkor itt most át kellett helyezni az egyetemi parkot. Most már van elég hely arra, hogy megépítjük a 2x2 sávos utat. Ezt a típusú utat választom, mint ahogyan már láthattátok Cardea városrész kialakításánál is, mert ez fogja a legkevésbé zavarni a forgalmat. Így akkor elkülönített pályán tud haladni a villamos, de majd a megállóknál nyilvánvalóan ezt ki fogom úgy szélesíteni, hogy ne középperonos megálló legyen, hanem kimenjen a villamos az útnak a két szélére. Alapvetően ez nem egy olyan megoldás, amit lehet látni a világ nagyvárosaiban, de úgy láttam, hogy itt működik. Még le kellett rombolni az egyetemi parkot, mert nem fért oda, és most se fér oda, úgyhogy itt akkor még egy jelentősebb átépítés következik, viszont természetesen nem engedett semmit sem lerombolni, mert ez már úgy bele van gyógyulva ebbe a dologba, hogy nem engedte mozgatni sem, úgyhogy akkor itt megint a Move It módhoz nyúltam, picit kijebb húztam, így még pont kapcsolódik, és akkor még itt se lehetett egyetemi parkot építeni, de az már működött, hogy leromboljam legalább ezt az utat, és így már viszont elfért az egyetemi park is. És miután még egy picit arrébb helyeztem az egyetemi parkot, akkor már elfért mellette az út is. Szépséghibája, hogy itt nem tudtam bekötni a főútba, de ez igazából nem probléma, mert van kapcsolata. És itt már nem tudtam semmit sem csinálni, tehát ez úgy beépült ide, ahogyan mondani szokták, ez most már itt úgy áll, mint Katiban a gyerek, úgyhogy nem volt értelme annak, hogy bármit is csináljak. A megállónak a helyét azt még egy kicsit kibővítem. Ugye itt még ügyeskedni kellett, hogy lehetőleg ne legyen ebből probléma, és meg tudjuk építeni a villamost is. Ehhez megint le kellett rombolni az egyetemi parkot, és megint újra kellett építeni, de most már akkor ez rendben van, itt bekanyarodik a villamos, és itt az egyetemi könyvtár mögött lesz egy végállomása. Ez igazából csak egy ilyen tároló, vágányos megoldás, tehát komolyabb jelentősége nincs annak, hogy itt fordul, bár úgy láttam közben, hogy itt viszont közel vannak a farmok, tehát lehet, hogy akkor egy útkapcsolatot mégis érdemes lesz majd ide építeni. Jöhetnek a megállók, egy az általános iskola mellé, egy a botanikus kert közelébe, már legalábbis ahol engedni fogja. Itt pont sikerült, és egy pedig az egyetem elé. Nem tudtam közvetlenül elé rakni, hanem csak ide,
megtette így, akkor nem kell középperonos megállót létrehozni, és itt a vége az egyetemi könyvtár mögött a farm terület közelében található. Akkor ez egy szép, hosszú meghosszabbítását fogja jelenteni a 3-as villamosnak. Behúzom a megállókat. Kezdem egyébként már megszokni ezt az új rendszert, hogy előbb meg kell csinálni a megállókat, mint a Citizen Motion-ben, és utána kell ráhúzni a vonalat. Minden esetre remélhetőleg így nem lesz az a probléma, ami a City Skylines 1-ben gyakorta előfordult, amikor már 10-15 vagy annál is több villamos vonalam volt, hogy tudniillik összegubancolódtak ezek a vonalak, és ez úgy mutatkozott meg, hogy teljesen random és teljesen hülye irányokba mentek el a villamosok. Mondjuk ez még itt is előfordulhat, nem biztos, hogy ez az új rendszer ezen segíteni fog, de azért reméljük a legjobbakat. Az egyetemváros közelében pedig akkor megkezdeném a lakásfejlesztéseket is. Itt bőségesen lesz igény a kereskedelmi negyedekre, úgyhogy akkor ezzel kezdenék, és a forgalmat kipótolandó pedig jöhetnek a különböző házak is. Most nagyon rá vagyok pörögve újabban ezekre a low rent housingokra, mert most már végre értelme is van annak, hogy ezeket lerakjuk, nem fognak tönkre menni, illetve nem panaszkodnak amiatt sem, hogy nem tudják kifizetni a lakbért. A pénzünk pedig szépen alakul, közben megjött az ősz is, legszebb évszak szerintem, amikor ilyen éretten néz ki mindegyik, fa és bokor, és ugye azt veszem észre, hogy egyelőre még nem használják jelentős számban a villamosokat. Na most egyébként ez azért is van, mert ez még nem derült ki, de nagy valószínűséggel hiába járnak oda 1000-en, meg 1500-al, hogyha azt nézem, akkor ebbe az oktatási negyedbe körülbelül olyan 5 és 10 000 közötti embert várhatunk. Ebben már nyilván benne vannak parkok is, a botanikus kert látogatói, és így tovább. És hát ehhez képest pedig viszonylag szerényebb a villamosoknak a használata. Valószínűleg, hogy ezt majd még egy újabb frissítéssel orvosolni kell, hogy érdemben használják is a közlekedési eszközöket az oktatási létesítményeknél, illetve a parkoknál is. Itt pedig most egy régi adósságomat teljesítem, ami még a fejezet elejéről maradt, alakítsuk ki ezt a szegélyes részt szépen ízlésesen egy parkká, illetve kilátó helyé. Én itt most oda úgy találtam, hogy legjobban a nagy játszóteret lehet bepasszintani, mivel még ilyen kilátó tornyok egyelőre nincsenek, bár az is igaz, hogy a Fire Tower, vagyis a tűzjelző torony az funkcionálhatna eképpen. Ez már csak a felvétel elkészítése után jutott eszembe, hogy akár ilyet is lehet oda tenni, de szerintem ez így is jó lesz. Ki tudnak nézegetni, bemennek a játszótérre, és akkor nézhetik az elhaladó forgalmat. Illetve természetesen az oktatási negyedre is ez egy jó rálátást biztosít, ez a kiugró szegély. Melós dolog megcsinálni, de úgy gondoltam, hogy akkor ezt is megmutatom, hogy van ilyen lehetőség is. Egyébként egy város szerintem annál jobban néz ki, minél több szintes, tehát minél inkább a szintezettség, illetve a hegyes, dombos viszonylatok érvényesülnek, és
hogyha ezeket megfelelően tudjuk beépíteni, mert hát ez sem mindegy, hogy hogyan építjük be, de ha megfelelően tudjuk beépíteni, akkor nagyon szépen kinéző, realisztikus városokat lehet készíteni. Ide most nagy tölgyfákat fogom használni, illetve még egy-egy kisebb gesztenyefát. És akkor így megvan ez a teraszos megoldás is, a viaduktra is jól rá lehet látni ezáltal. Most pedig akkor álljunk neki az egyetemi központ környék további fejlesztésének. Itt ezek a házak teljesen olyanok, mint hogyha a Workers and Resources Soviet Republicból léptek volna ki. Nagyon szocialista stílusuk van, de egy-két fával föl lehet dobni a hangulatát. Nekem egyébként tetszik az ilyesmi, különösen, hogyha így csoportban vannak lerakva. Aztán mindenképpen majd szeretnék ilyen klasszikus szocialista típusú lakótelepet is építeni. Most még ezt a részt itt bőven be lehet építeni, közben úgy gondoltam, hogy a geológiai kutatóközpontot azt még kioldom, majd a későbbiekben ez jó lesz. Most még nem építem meg, de ez a központ majd arra lesz használható, hogy több nyersanyagot tudjon feltárni városszerte, amire egyébként szükségünk is lesz majd, főként itt az olajra gondolok, abból jó lenne egy kicsit megizmosodni. Amit rendszeresen el szoktam felejteni, azok a különböző light rezidentálok, pontosabban low density rezidentálok, még egyszerűbben a kertesházak. Most ezt is pótolni fogom. A kertesházaknál én úgy gondolom, hogy nem probléma, hogyha az ember tömeges kijelölést alkalmaz, vagyis hogyha ráönti a festékes vödröt az egész negyedre, mert ezek méretüknél fogva nem fognak uralkodni a városon, viszont arra nagyon jók lesznek, hogy egyrésztről az utánpótlást biztosítsák, már ami a lakosság számot illeti, mondjuk abból nincsen problémánk szerencsére, hiszen már 60 000 környékén van Florának a lakossága, másrésztről pedig arra is jók lesznek, hogy ezt a sok medium és high density rezidentált a jelenlétükkel valamiképpen lágyítsák, ellensúlyozzák. Éppen ezért, hogyha megépítetek egy olyan városnegyedet, ami olyan túl zsúfoltnak tűnik elsőre, akkor nem biztos, hogy feltétlenül le kell rombolni, hanem lehet azt megnézni, hogy akkor a környezetét kialakítom ilyen low density rezidentálokkal, és már is jobban fog az egész kinézni. Itt természetesen több újratervezés van, újra átgondolás, lerombolom, nem úgy tetszik, és így tovább, de a végére azért ki kell, hogy alakuljon valamilyen forma, a nehezen beépíthető részeket, csücsköket pedig mindig meg lehet oldani egy-egy fa vagy bokor installációval, mint azt mindjárt látni is fogjátok, de először akkor tovább építeném ezt az alagút hálózatot, mert kb. Egyébként olyan föld alatti hálózatunk lesz, mint a Dune Spice Wars-ban a csempészeknek, vagyis a smugglersnek, de mondjuk mi itt ezt csak is békés célokra fogjuk használni. Arra gondoltam, hogy egészen jól tud ez kinézni, hogy az út az ilyen görbe alakban kanyarodik be az alagútba, és akkor ebben a szemléletben építem föl ezt a negyedet, light rezidentálok, illetve medium rezidentálok egyvelegével.
mindenképpen szeretném még ebben a térségben a közlekedést is javítani, különösen azért, mert ahogyan láthattátok, elég sok új lakás épült, és jelen pillanatban csak a villamos az, ami közlekedési kapcsolatot ad, az is inkább ennek az új résznek, amit még nem neveztem el, a szélén fog elhaladni, úgyhogy ide egy közepesen hosszú buszjáratot tervezek, amely indulni fog itt a Universe Station-től, ami már nem Universe Station, mert itt már nincsen egyetem, ugye azt már áthelyeztük ide az oktatási központba, tehát azt majd meg kell változtatni. Föltárja ezt az új részt, és át fog menni majd egészen a KDA állomásig. Itt ugyan most megépítettem 2 busz megállót, de aztán rájöttem, hogy ide a villamos egyelőre elég, majd a későbbiekben lesz még itt lehetőség a buszra, és akkor itt erre, hogyha megyünk, akkor egészen KDA központjáig el fogunk tudni jutni, és mivel ez amúgy is egy ilyen intermodális csomópont, ezért jöhet ide a kis buszállomás, és akkor itt busz, vonat és egy pici rágyaloglással a villamos is elérhető. Meghúzzuk az útvonalat, közben derül ki számomra, hogy akár majd erre a teraszos részre is lehet ezt az útvonalat vinni. Ez nem egy hosszú buszvonal, ez az 5-ös A, de annál fontosabb, mert hogy külvárosi járatként 2 városrészt fog összekötni, 2 újonnan épült városrészt. Aztán majd az egyetemi városrész közlekedését egy következő alkalommal meg fogjuk tudni oldani. Meg is vagyunk a buszvonallal, már indulhatnak is a buszok. Elnevezzük 5A. Egyelőre, mivel még nevet nem találtam, valamint majd még az új városrészt is el kell nevezni, így akkor maradjon ez Universe, és megy a KDA Orbis Stationsig. Kicsit még a színén is változtatunk, ennek olyan nagyon nagy jelentősége nincsen, inkább csak az, hogy meg tudjam majd különböztetni, és akkor még ide, teraszos részre tudok egy-egy megállót beépíteni, és így akkor a kilátás majd úgy is meg lehet csodálni, hogy a buszból ki tudnak nézni a viaduktra. Nagyon közel vagyunk már a Sydnek a feléhez, amely ennek a résznek a végét is fogja jelenteni. De mivel általános iskolából még mindig komoly hiány mutatkozik, több mint 900-an szeretnének még általános iskolába járni, akik nem tudnak, ezért ide fölépítek egy kicsi általános iskolát, és kellemes meglepetés, hogy ide a viadukt alá is be lehet rakni ezeket a barrakszerű képződményeket, talán nem fogja zavarni a gyerekeket a tanulásban, hogyha itt a felüljáró alatt kell tanulniuk. Nem tudom, hogy hol van erre példa a világon, de minden esetre itt működik, és szerintem nem is néz ki rosszul. Ez, hogy ide ezt be lehetett passzintani, és akkor ide még tökéletesen fog illeszkedni egy kis park is, és tulajdonképpen akkor ezzel már majdnem készen is vagyunk. Még
a tornateremnek kéne, hogy legyen hely, annak majd a másik oldalon lesz hely, úgyhogy arrébb rakom egy kicsit a középiskolát. Valamint, mivel ez itt így kialakult, ezért egy új megállót is létesítek a villamosnak. Először arra gondoltam, hogy itt, de aztán eszembe jutott, hogy mennyivel jobban néz ki ez, plusz közelebb is lesz. Ezáltal az általános iskola, hogyha én ezt átrakom ide, a kanyarba. És talán akkor visszafogó váltót sem tud építeni a kanyarban. Hál' Istennek, hangsúlyoznám. Mert ez a visszafogó váltó, hogy mindenhova beépíti, csak megkeveri. De úgy látom, hogy mégis beépítette. De remélhetőleg ebből már nem lesz probléma, és akkor úgy látom, hogy el is értünk a szintnek a feléhez, úgyhogy én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ez volt a hétfői City Skylines, még megcsinálom a tornateremnek a helyét, hogy a későbbiekben majd be lehessen építeni, illetve mutatok még egy nagy totált a városról. Hát ilyen szép nagy lett már ez a mi Flora városunk. A jövő héten pedig folytatjuk, célunk a 16. szint elérése. Figyeljétek az Andrew City Life oldalát, mert jönnek még tartalmak a héten. Sziasztok!